Most élünk ki, Milán és én a halálnak. Ez durva, ez basz. Ez biztos. Hát ez komoly. Várjál, mert mindjárt lecsúszok. Várj, akkor picit fölveszem. Jó van. Csináljátok már. Na, gyere arrébb, mert... Gyere arrébb, Alex. Nagyon el fog menni arra. Én nem. Várjál. Na. Ott jön Boti. Mi meg itt fekszünk. Mehet. Jobbra fog menni. Mehet. Majd helyezkedünk. Arra fog menni, bazd meg. Helyezkedünk akkor. Majd helyezkedünk. Mondom kicsit jobbra. Menj akkor egy picit. Nektek balra. Na, így jó. Jó van, így jó lesz, nem fog az elmenni. Jó, cigány. Mehet. Aha. Olasz dzsigoló, öcsém. Mehet. Na ide kéne Rocky Balboa? Várj. Mehet. Mindenki fel van készülve? Várjál. Menjétek. Jó ez így. Lejjebb, mert úgy Gyere, lejjebb. Na, így jó. Na, így jó lesz. lesz lenni. Na, mehet.